Sziasztok, 6. B-s tanulók! Ha jól tudom, a mai napon érdekes olvasnivalókat szeretnétek nekünk ajánlani a fenntarthatósággal kapcsolatban, hogy hogyan tegyük a bolygónkat élhetőbbé, hogyan legyen egy tisztább, rendezettebb környezetünk, és hogyan segítünk a földbolygónak. Adrien, először téged szeretnélek meghallgatni, mit hoztál nekünk ma? Sziasztok! Fekete Adrián 6. B-s tanuló vagyok, és Gévai Csilla nagyon kék könyv Mindent a vízről című könyvét szeretném bemutatni nektek. A víz megismerésénél segítségünk vannak a vízimanók is, akik folyamatosan kotnyeleskednek, mindenbe belebeszélnek. Eközben pedig számos új és fontos ismeretet adnak át nekünk, gyerekeknek, az olvasóknak, a mi nyelvezetünkön érthető módon, például Fisz, Magiszter, Minimanó, Pintyőke Bálint. Elmondják nekünk, hogy egy vízalapú, életteli bolygón élünk, ahol a víznek nagyon fontos szerepe van. A H2O egy színtelen, szaktalan, átlátszó valami, ami nélkülözhetetlen életünkhöz. Hogy mennyire színtelen? Nézzük meg, hogy a csapból folyó víznek milyen a színe, vagy nézzük meg a tenger, óceánok vizének színét. Ugye mennyire átlátszó? Vizsgáljuk meg a szagát. Ugye poshat, záptojásszagú víz is szaktalan, ahogy a desztillált víz, illetve a klóros vízé is. Már tudjuk, hogy színtelen és szaktalan, akkor íztelen is, tehát kóstoljuk meg. Megállapíthatjuk, hogy lehet édes, sós, sőt mocsárízű, ami tőzeges talajból származik. Tehát olvas, hogy tudd, hogyan óvhass. Köszönjük szépen, Adri, ez nagyon érdekesen hangzott, és én meg is szomjaztam szerintem. Zétény, te mit hoztál nekünk mára? Sziasztok! Zétény vagyok, 6. B-s tanuló. Kedvenc ismeretterjesztő könyvem Gévai Csilla, nagyon zöld könyv, amiből megtudhatjuk, hogy a mai világban milyen nagy károkat okoz a környezetszennyezés, a túlnépesedés, a hasznos, valamint a káros találmányok, az energiahasználat, az ökológiai lábnyomod, vagyis az életviteled, és ezek hogyan befolyásolják a környezetünket. Mindezt mesésen magyarázza el, kisebb arányban azonban nem csak az ember a hibás ezért, hanem rengeteg természetes oka is van a környezetszennyezésnek. Például vulkáni kitörések, esetleg nagy esők, záporok és cunamik is. Azt is megmutatja, hogyan menthetjük meg a bolygónkat a környezetszennyezéstől, és ehhez jó ötleteket is ad. Ezt a könyvet annak ajánlom, aki nagyon szereti a környezetvédelmet, ezért ő maga is sokat tesz. Köszönjük szépen! Hát mi magunk is ökoiskola vagyunk, mi is teszünk érte, ugye szelektív kupába gyűjtünk mindent a terembe, úgyhogy biztos, hogy itt még kapnánk hasznos tanácsokat. Köszönjük, Zétény! Eliza, téged kérdezlek, te mivel készültél nekünk mára? Sziasztok! Longi Elizabeth vagyok, 6. B osztálytanulója, és ezt a könyvet fogom bemutatni nektek, Pászti Amina, Glóbi kalandjai. Hogy kicsoda Glóbi? Hát nem ismeritek? Egy mini földbolygó vagyok, bajba kerültem, mert az emberek nem segítenek rajtam. Segítséget szeretnék kérni tőletek, hogy mentsetek meg a veszélytől. A gyerekek nyelvén szól a könyv kicsikhez és nagyokhoz egyaránt. A környezetbarát életmódra szeretne nevelni mindenkit. Ötletesen mutatja be a problémákat, például környezetszennyezés, felelőtlen emberi magatartás Glóbi kalandjai segítségével, melyek bolygónkat fenyegetik. Glóbi balesetei vezetik rá a gyerekeket, milyen sérülékeny is földünk, és vigyáznunk kell rá. Megismerhetitek Glóbit és barátait, valamint azt, hogyan menthetitek meg a földünket, ha elolvassátok ezt a könyvet. Nagyon szépen köszönjük. Glóbi, az nagyon aranyos karakternek tűnik innen is. Köszönöm a bemutatót. Luca, most téged szeretnélek meghallgatni. Mit hoztál mára nekünk?
Sziasztok, én Török Luca vagyok, 6. B-osztályos tanuló. Nekem az egyik kedvenc ismeretterjesztő könyvem az Forgács Ildikótól és Dózsa Tamástól a Bolygóvigyázók kézikönyve. A könyv tartalmaz sok érdekességet, fejezeteket és kreatív rajzokat. Ki vannak emelve az érdekes részek, és így jól áttekinthető. Minden fejezet illusztrált, jó, hogy nem csak szöveg van benne. A könyv arról szól, milyen dolgokkal újíthatjuk meg a Földet, például szelektív hulladékgyűjtés. Minden fejezet másról szól, az én kedvencem a zöld hulladékrész. A fejezet leírja, hogy mit lehet komposztálni és a komposztálás folyamatát. A korosztályomnak ajánlom ezt a könyvet 10-13 éveseknek. Nagyon szépen köszönjük, Luca. Biztos nekem is tudnál tippeket adni itthon a kertbe a komposztáláshoz. Érdekes volt, köszönjük. Erik, te jössz? Mikrofont kapcsold be, Erik. Köszönöm. Már hallunk? Mondhatod? Sziasztok, Németh Erik vagyok, 6. B-osztályos. Mindenkinek ajánlom ezt a könyvet. Louis Pillsbury írta. Megtanít közélet tudatossá tenni. Felhívja a figyelmet a hulladékokra, hasznosítani a zöld energiákra. A vizet óvjuk, mert kevés van belőle. Kicsit emeld följebb a könyvet, jó? Kicsit emeld följebb, köszönjük, már látjuk. Jó, be is csukhatod. Mellőzzük a fosszilis üzemanyagokat, ezáltal egészségesebbé tehetjük a bolygónkat. Neked mi tetszett a legjobban a könyvbe? Amikor azt mondták, hogy sportosan kell gyalogolni, sétálni. Te is sokat gyalogolsz és sétálsz? Nem, én inkább rollerezek egy kicsit. De azért a könyv olvasása után biztos fogsz többet. Köszönjük szépen! Nagyon szépen köszönöm mindnyájótoknak a mai ajánlókat. Én egész biztos vagyok benne, hogy mások is kedvet kapnak az elolvasásához, és biztos, hogy többen fognak fenntarthatóbb és zöldebb környezetért dolgozni. Ezekkel a hasznos tippekkel és tanácsokkal köszönöm. Sziasztok!